Itt vagyunk a találkozón, Lakner OMV-n, Fruzsi motorja, ő csak ezt a kis tanktáskát hozza, Ricsi és Alexa motorja, nagy hátizsák, meg a Ricsi mellkasán van egy táska, Krisztián motorja, hatalmas hátizsák, Barus motorja. Én pedig egy 1998-as Yamaha TDM 850-nel fogom megtenni ezt az utat. Hátul fenn van 3 hatalmas műanyagdoboz, elől a kis mágneses tanktáskám, és már át is jöttünk Ausztriába, a kópházi határon. A mai cél pedig olyan 6 óra 10 percet menni Döbriachig, ott lesz az első szállásunk. Első megálló, kb. Egy órát jöttünk Soprontól, végül a kópházi határa jöttünk. Elindultunk, jöttünk körülbelül 10 percet, és neki állt szakadni az eső. Gyors megálltunk, fölkaptam az esőruhámat, és jövünk tovább, de nagyon el van simulva az ég, és egyenlőre nagyon nem néz ki jól. Kb. Fél órát jöttünk az esőbe, és el is állt, már süt a nap, tök jól néz ki minden, és már most gyönyörű részeken jövünk át Ausztriába. Megálltunk egy étteremnél, és útközben volt egy nagyon gyanús kék zacskó, amiben valami barna valami volt. Mindenki kikerült, de a Krisztián belerugott, már lesikált, a tiszta szar a cipője, az egy zsák szar volt az út közepén. Mindenki nehezebb lett egy gordomblővel, meg egy fagyival, aztán jövünk tovább, és most érkezünk egy ilyen szerpentinesebb részre, elvileg. Halló, piros van! Nem láttad, hogy piros van? Piros a lámpa, ja. Hát... Na, mi megvártuk, míg kizöldül a lámpa, megyünk tovább, és van egy hatalmas tó, tök jó szerpentén minden irányba, de mindenképp majd vissza kell jönni később kanyarogni. Na, itt megálltunk Ausztriába tankolni egyet, az első tankolásunk. Itt már a végét járta azért nagyjából a tank. És itt Ausztriába előszeretettel építik ezeket az automata utakat. Ezen a környéken csak ezt láttunk eddig. És itt volt egy automatizált bolt is, ahol lecsipantottuk a kártyádat, és akkor mentél be. És nagyon fain volt.
Konkrétan észre se vettük, és hirtelen jött egy váltás, hogy körülöttünk csak hegyek vannak, meg amúgy tök fain utak. Szerintem eddig ez volt a legrosszabb útszakasz, amin mentünk, de Magyarországon ez egy 10 perces aszfaltnak számít. Itt azért már 1-2 fokkal hidegebb is a hőmérséklet, de teljesen jól esik. Megérkeztünk a szállásra, mindenki túlélte. Ez lenne itt a szállás, ez itt a kert. Na nézzük, miből élünk. Le kell venni az ND szűrőt, mert így már lát. Tutoriál, az nekünk nem kell. Nagyon szép konyha. Egyre több tutoriál, keybox. Én azt nem tudom szót Jó, elolvasni. mindegy, majd felhívjuk. Oké, emellett. Itt forgalom van, sziasztok! Gyere, mutatom a mi szabályokat. Csak menj be hozzájuk. Az igen. Ez a gyerekszoba. És itt a milyen? Ja, milyen? Az igen. Te ezt a kecót, ezt újjaiban elfogadnám, ezt figyeld. De ők is ki tudnak menni a teraszra, most nézem. Nagyon fullos. Ott vannak a járgányok. Na várjál, még közel sincs vége. Itt a budi. A budi rating. Egybe van. Mennyi könyv? Ja. Van Értem. klíma. A klíma az még jó. Az igen. Nem jó, meg poros lesz. 10/10. Gyere már, lehet venni cuccokat, mindenre ránéra mennyibe kerül. Van pia, szuvenír, fogkefe, méz. Tildó. Ebben hoztál? És tényleg, Ha? dehogy is. Na, de amihez ne csesz, hogy elbír. Miért ne bír már? Hát nem talán nem tűnik olyan stabilnek. Hatalmas udvar, de ami a legfontosabb, ide be kell jutnunk, basszus. Nem is az edzőgépek, az senki sem érdekel, van csocsó. Meg ott látok szaunát. Szóval rohadtul be kell oda jutni. Ügyes voltál. Jó, nyomod. És ami nem maradhatott a nap végén, levenni az összes motoros ruhát, és kényelmesen elmenni a legközelebbi kajádába, terezabálni magunkat, meg nyilván megnézni ezt a szép helyet, meg a tavat, a Mierstatter szét. Gyönyörű ez a tó, gyönyörű. Ez már magánterület, szóval ide nem kéne bejönni. Gyönyörű. A Mierstatter szé, és sokkal nagyobb, mint hittem élőbe. És nagyon hosszan nyúlik végig. Így a nap végén a fotózás meg a kajálás után elment a fele csapat boltba reggelinek valót venni, a másik fél pedig mi mentünk egy ATM-be pénzt levenni, és készülünk a holnapi napra.